Szeretettel köszöntünk mindenkit a Cold Hop Sörkóstoló Magyar Kisüzemi Érsörök Bajnokságában. Ez már a második elődöntőnk, ahol egy ilyen vegyes felvágott mérkőzik meg, hogy a mindent eldöntő döntőbe jusson, és ezzel együtt Magyarország legjobb érsörei közé kerülhessen, legalábbis a mi ítéletünk szerint. Mai töltögető kisasszonyunk Anna. Sziasztok! Ő által kóstolhatjuk meg ezeket a csodás söröket, mai vendégünk Bálint. Sziasztok! Mi pedig változatlan névvel szereplünk a műsorban, Olivier és Máté. Sziasztok! Úgyhogy lássuk is, hogy kik versenyeznek ebben a kis elődöntőcskében. Itt van ugyebár az Osan lázadó lámája, a Brewer Mind Green Echo, a First a Flower Power-t hozta, itt van a Horizontal a Gentle Buster, ahogyan a Hybristól az IPA, a Monyótól az American Beauty és a The Beer Taylortól a sima IPA, az Ugar a F*** You Please-t és a Strowmant hozta, tehát két versenyzőt, és végül, de nem utolsó sorban az uradalmi sörmanufaktúrától a Vortex nevezetű neiba. Azt már ugye az előző adásban elmondtam, hogy az elődöntő csoportjait azt ugye több szegmens mentén határoztuk meg. Az egyik ilyen volt az, hogy az azonos gyártókból minden csoportban legyen legalább egy képviselő, tehát szétdobáltuk a gyártók különböző söreit a különböző csoportokba. A másik ilyen gondolatmenet az az volt, hogy minden csoportban van két első helyezett és két második helyezett ugye a selejtezős csoportokból. Tehát egyrészt ugye helyezés alapján, és ugye a harmadik ilyen dolog, amiben csoportosítottunk, az az, hogy mind a három elődöntős csoportban 4 darab hazy ipánk van, és ugye 6 darab nem hazy ipa. Megmerem kockáztatni, hogy talán most is az lesz, hogy azért itt a hazy ipák, ne ipák, azok elég erősnek számítanak ebben a mezőnyben. Tehát, hogyha valamit mondanom kéne, akkor én azért a Strowman meg a Vortexet mindenképpen tovább jutónak várnám, ahogyan a Green Echo-t is. Talán a First Flower Power-ben nem vagyok biztos, hogy ezt megcsipheti. A többi közül pedig, hát három olyat tudnék még mondani, akik odaérhetnek. Ugye az egyik az Ugar F*** You Please, a másik a Beer Taylor IPA és a harmadik pedig a Monyo American Beauty. Akiben pedig nem annyira bízok, az a Gentle Bastard, Hybris, IPA, illetve az Osan lázadó láma. Szerintem nekik már ez az elődöntő is egy nagy bravúr, és szerintem itt lesz nekik a végállomás. Nagyjából ugyanezt tudnám én is egyébként elmondani, ugye az American Beauty, a Gentle Bastard és a Flower Power azok inkább ilyen ivósabb ipák. Igen, igen, igen. Tehát nem valószínű, hogy itt a nagy ágyuk mellett labdába tudnak rúgni, de hát cáfoljanak rá. Én mondjuk a Monyo American Beauty-ban személy szerint bízom, illetve a Beer Taylor ipájában is. Beer Taylorban mi még nem csalódtunk ebben a bajnokságban. Az Ugar hagyományosan szerintem nagyon erős lesz, ahogy itt a Brewer Mind-nak is van esélye domborítani, nem is keveset. Ugyanúgy sajnos nem bízom az Osan lázadó lámában, pedig egyébként a maga 400 forintjával egy tök jó sör, de szerintem ide kevés lesz. Bálint, te ugye egyet-kettőt kóstoltál is itt a selejtezős. Igen, egyik neipás fordulóba voltam benne, az Ugar Strowmant és az uradalmi Vortexet kóstoltam. Én arra vagyok kíváncsi, hogy ezeknek a neipáknak így a gyümölcsös karaktere az hogy fog viszonyulni ugye a sima ipákhoz, hogy mennyire lesz ez így összehasonlítható, és ugye a keserű meg a gyümölcsös jegyek, azokat hogy tudjuk majd így egymás mellett értékelni. Szóval izgalmas lesz. Nem tudnám megmondani, hogy én melyiket preferálnám egymáshoz képest, valamilyen balanszot fogok keresni. Igen, itt igazából ilyen kilógó ízekre nem számítunk, tehát azokon most már túl vagyunk egy selejtezők által, ugye pont ezért is rendeztük ezeket, úgyhogy most már tényleg így ízpreferencia alapján fogunk tudni szerintem dönteni. Na, betemedjünk rájuk, mindenképpen írjatok kommentet és kedveljétek majd a videót, illetve ha még nem iratkoztatok fel, de érdekelnek a sörtesztek, akkor pótoljátok be a videó alatt, irány a vakteszt, kóstolásra fel! Akkor álljunk is neki, iszonyatosan jó illatok vannak szokás szerint. Fú, nagyon kellemesek az illatok tényleg. Na, nézzük akkor az aljú pohár, van található sör illatát. Mangó, trópusi gyümölcs. Inkább igen. Igen, inkább ilyen trópusias jelleg. Trópusi mangó. Nézzük ízre. Ez kajak mangós. Hát keserű. Keserű, mint az állat. Keserű, de... Nem mondjuk, hogy ja, keserű mangós. De ez a gyümölcsös kesernyek, már van ilyen. Frankon tetszik. Úgy elmegy, az alkoholosságot is érzem benne. Igen, ez egy erősebb fajta. Igen. Tehát olyan rossznak nem rossz, finom kellene. Szerintem ebben úgy van minden. A frissítő jelleg, gyümölcsös jelleg, erős jelleg. Ez tök jó. Ez jó. B-jelű elődöntő, egy világos, nagyon... Ő a legvilágosabb az egész mezőn. Nagyon-nagyon világos, már ilyen lágeres. Igen. Illata viszont nagyon kellemes. Az az édeskés irány. Igen, de gyümölcs. Ez az édeskés gyümölcsös.
Igen, ilyen virágos, ilyen bodzás. Igen. Na ez azért nekem jobban ízlik. Hát olyan kiegyensúlyozott. Igen, legyen. Tehát ez nem nyomja a agyon a kesernyével a gyümölcsös ízeket. Mm. Nem tolódik el sem erre. Igen, ez patent. Talán az édeskéje érződik jobban, ha egy valamit kell mondani. Igen, nagyon kellemes, nagyon jó. Folytassuk a C-vel, ennek ilyen tipikusan barackleves illata van. Igen, neki sötétebb a színe. Hú, pörkölt malátás illatok, pörkölt malátás helyek. És lehet, hogy erősebb is lesz. Igen. Nem annyira, erősebbet vártam. Megjárja, de semmi extra. Finom, kellemes benne ez a pörkölt malátás íz. Kicsit karamellás. Igen, ez a karamellás vonal. Tök jó van ez is. És nincs túltolva, ami miatt szimpatikus. Jöjjön a D, szintén nagyon világos. Igen. Illatra. Ez eléggé hasonlít. Igen. A C-hez hasonlítanám. Édeskés. C? Nem pörkölt malátás, ez inkább ilyen fanya. Vagy a B-hez, bocsánat. Édes, felső. Savanykásabb ő. Aha, egy picit kiérezni. Én ebben a savanykát érzem leginkább, nem rossz amúgy. Én pont fordítva látom, tehát hogy nekem édesebb. Inkább édeskés, de kiérződik belőle a savanykás felhang, amúgy tényleg nem rossz. Jó, hát itt most már nem iszunk rossz söröket. Igen. Rendkívül sűrű versenyző következik, ő az E. Mint a körtelé. Nagyon durva. Illatra kellemes, nagyon gyümölcsös. Kellemes gyümölcskosár. Kis füstös. Igen. Benne. Kis friss kombó. Íze is. Van egy nagyon komoly, nagyon komoly hézipán. Igen. Friss komlósan gyümölcsös. Mondanám, hogy ízlésről nincs értelme vitatkozni, de ez egy veszetósa. Igen, ez tényleg. Meg is érkeztünk a feléhez a mezőnynek. Igen. És itt egy nagyon sötét színű versenyzővel van dolgunk. Illatra is. Ez folyékony karamell. Ez brutál karamell, igen. Emberek. Nézzük így be. Kicsit ilyen szójaszósz illata. Igen, kínai konyha. Hát az ízre is brutál karamell. Nagyon felismerhető, legalábbis számomra. És amúgy frankon bejön az ízvilág. Tehát nem emlékeztem ennyire jóra. Hát felismerhető, de én konkrétan a kettősörre is tudnám ezt gondolni, úgyhogy... Tényleg. Igen, a kettő közül biztos, hogy az egyik, de hogy melyik a kettő közül, azt nem tudom. Még egy sötétebb fajta versenyzőnk van, ők pedig a G. Illatra huha, a macska pisi alert. Nem érzem ezt kellemetlennek. Egy kicsit ilyen lábszag, nem? Igen. Nézzük ízre. Valóban egy picit dohol, de azért annyira nem vészes. Tehát az ízre sem annyira gyere be. Ízre viszont annyira nem adja. Fú, ez inkább mint egy láger lenne, vagy nem tudom. Láger, ami el akarná adni magát ipának. Igen, ő nem, nekem ő nem. Egy erősebben komlózott láger. Ide azért már több kell lennie sajnos. Igen. Hogyha H, akkor hazy. Igen. Nagyon sűrű. Körteleves feeling megvan ebbe is, igen. Egy klasszikus karakteres, fenyőgyantás illat. Klasszikus felismerhető illat, kellemes. És veszettő jó is. Íze is nagyon jó. Telt, vastag, a komlósság és a fenyőgyantás karakter nagyon jó oldala. Igen, meg ez az ilyen nitrogénes. Sejmes, nagyon jól csúszik. Most nem. Keggel kérek belőle, most. Igen. Most. Ez el van találva tényleg, nagyon jó. Nincs semmilyen zavaró íz benne, olyan, amilyennek lennie kell. Van még egy hazy ipánk, úgy érzem, egy hasonló színű. Igen. Szintén nagyon tömör színe van. Hú, de jó ez a körteleves illat. És ez is baromi jó. Inkább a gyümölcsösebb irány. Igen. Ez íze is nagyon ott van, igen. Ez kicsit szénsavasabb. Nem is kicsit, ha megnézitek, nagyon apró szénsav buborékok vannak benne. Igen, szénsavas, de nagyon testes mellette, és kevésbé akar agyon ütni. De a karcos komlókeserni az ott van. Az ott van. És az a gyümölcsösség is tök jól megvan benne. És akkor egy könnyedebbnek tűnő versenyző a végére, de hát cáfoljon rá. Ugyanúgy nagyon opálos. Illata milyen kellemes. Tulajdonképpen még lehet az is hézika. Hú, de jó ez is. Nagyon telt. Ez a trópusi gyümölcsös jelleg, ez mennyire jön belőle. Ez egy frissítőbb fajta, nem annyira könnyed, de ez egy jó kombó. És van egy ilyen jó fajta füstössége. Igen, meg olyan friss gyümölcsös ízeket hoz. Hölgyeim és uraim, maximális megelégedéssel zárom ezt a fordulót, annak ellenére, hogy még nem zárunk semmit, hiszen még a végeredményt kell avatnunk. Nagyon jók voltak a sorok. Nem is tudom, mikor volt utoljára olyan, hogy ennyire hamar meg lett volna a sorrendem, és ennyire hamar meg lettek volna a tippjeim is, úgyhogy innen szép pofára esni. A magam nevében beszéljem, azért kotlottam rajta egy kicsit, remélhetőleg megérte. Na, nézzük is meg, hogy ki lett az utolsó ez alkalommal, melyik lett a 10. megkérdezzük Annát. Okay.
Nálam is. Nálam is. Ez igen, egy hangú. Mindenkinek utolsó lett. Egyezményes. Én azért annyiból megvédem, hogy ez nem egy rossz sör. Csak szerintem ő eltévedt. Tehát ő nem ebben a mezőnyben kellene versenyezzen. Itt a srácokkal egy kicsit megbeszéltük, hogy inkább így lágeres jegyeket mutat. Inkább kesernyésebb, ez egy egyszerű sztori. Itt sokkal erősebbek voltak a többiek. Sajnos igen, tehát ez a lágeres beütés, többet nem tudok én sem mondani arról, az, hogy ez már nem az ő ligája. Jó a sör, tehát nem tudok róla rosszat mondani, mert egyszerűen gyenge ide. Igen. Ez alapján, hogyha nem ez a legolcsóbb sör, akkor meglepődnék. Igen, és sajnos a tippem is ennek szól, ugyanis a 399 forintos Auchan lázadó láma a tippem. Hát nekem nem, méghozzá az én tippem az nem másra ment, mint Gaming Gentle Bastard. Húha. Hybris. Nem már! Akkor ez mindannyiunknak egy meglepetés. Ugyanis itt a vége felé ezt az ilyen karamellmalátás, a bízvilágot, ezt három sörben is felfedeztem, de pont az üpára nem gondoltam volna. Nézzük, hogy ki előzte őt meg, egy 9. helyezetthez tartozó betűt kérek szépen. Nálam is az A. Helyes, nálam is a 9. Nálam is. Akkor ezt meg is beszéltünk. Igen, eddig jó vagyunk. Neki annyi volt a bűne, hogy másodjára túl egyszerű volt, ugye elsőre kóstoltuk, akkor azt írtam fel, hogy erős, gyümölcsös, igen. Bár van egy nagyon meggyőző kesernyéje, de ez a második benyomás, ez nem engedte, hogy előrébb kerüljön ez a sör. Elsőre finom volt, nem tudok róla rosszat mondani, ez a egyhet rópusi gyümis íz, ez kifejezetten tetszett. Elsőn is az a helyzet, hogyha az ember önmagában megissza, akkor tök jó ízűen meg tudja inni azt mondani, hogy ez egy finom sör, de egyszerűen egy elődöntőre szintén gyengécske volt ebben a mezőnyben. Igen, igen, én is pont ezt mondanám, hogy mivel először kóstoltuk, így nagyon kellemes, igen, frissítő volt, de utána azért a neipák azok lenyomták. Akkor nézzük a tippeket, az én tippem az arra a Horizont Gentle Bastard. Az enyém pedig a Beer Taylor IPA. Uh-huh. És csatlakozom Bálinthoz, szerintem ő lesz a Beer Taylor IPA. Ne csessze meg egy talicska szerint. Szerintem ő lesz az. Monyo, Amerika. Nem már! Ezt is fölcseréltem, nem visszameltem. Szurkoltam, hogy a Beer Taylor, aminek szerintem nem volt 5. helynél rosszabb helyezése. Nézzük tovább. 8. helyezettet keressük. Itt van egy holt versenyünk. Olé! És 7. helyezetten van egy holt versenyünk. És kik ők? C és F. Jó, helyes. Akkor nézzük először is a C-t. Nálam a 6. C, nálam a 7. Nálam is 7. Ez volt az egyik ilyen igazán karamellmalátás irányvonal. Egyensúlyos, egyébként egyáltalán nem lehetett rá haragudni. Ebből a karakterből a legjobb. Kellemes pörkölt malátás íz. Jó volt, de nem tudott előrébb jutni. Én is azt írtam fel, hogy kellemes, könnyen iható, enyhén gyümölcsös, édeskés, karamelles. Tippek terén én elszálltam, nekem ő lett volna a Hybris IPA, de akkor ezek szerint a Gentle Bastard lesz. Bálint? Nekem az American Beauty volt, de már se nem. Én pedig a The Beer Taylor IPA-t írtam fel. Horizont Gentle Bastard. Igen. Ezt sem írtam föl. Nem, nincs csont, mert fel sem írtam. És érdekes egyébként, mert pont az a két sör van most holt versenyben, aminek nagyon hasonló volt az ízvilága. Igen. És a végén még így a G-t is, igen, hozzáéreztem. Akkor folytassuk az F-fel, ami ugye a holt verseny másik tagja, ami nálam a 8. Nálam szintén 8. Akkor én most mondok egy merészet, és nálam a 4. Hoppá! Na és miért? Ezt az erősen karamelles, enyhén sós ízt, ezt én úgy ítéltem meg, hogy ez elég különleges ahhoz, hogy egy 4. helyen jutalmazzon. Én is azt írtam fel egyébként, hogy karamellás cukor, sós karamella, tök jó a maga nemében, de én másfajta ízeket preferálok, ezért végzett ennyire hátul, nem azért, mert rossz a sör. Mert egyébként szerintem teljesen jó ez a sör, meg van egy ilyen unik íze, ennyi. Máté? Megerősítem, nekem nagyon tetszett ebben a sörben, hogy nem volt túl édes. Ez a folyékony karamella faktor, ez nagyon-nagyon megvolt, nagyon-nagyon szimpatikus volt ez a sör. És itt ugye ez az ízvilág, ez közrefogott egy kevésbé karamellmalátásat. Tehát úgy gondoltam, hogy akkor egy karamellmalátásat rakok előrébb, egyet hátrább, és a kettő között van az, amit tulajdonképpen akár egyel előrébb is végezhetett volna, úgyhogy én így a magam módján így avatok holt versenyt. Tippem szerint az F-re az American Beauty lett volna Monyótól, ő ugye már kiment. Bálint? Nálam a F you please az Uber. Az a helyzet, hogy ez volt az egyik biztos tippem, úgyhogy most már be kell, hogy jöjjön. Ő nem más, mint az Auchan lázadó láma. És most már én is remélem, hogy ő az. Annak kell, hogy legyen. Igen. Tehát ezt kb. Elsőként írtam föl, mert ezt tudtam, hogy az lesz. Igen, a lázadó lámán
hogy is mondjam, egy szó viccel élve, lamentáltam a legtöbbet, hogy melyik lehet az, és csak nem találtam el. Hatodik helyezettünk, Kill. D. Ami nálam a hetedik. Nálam hatodik, stimmel. D, nálam ötödik. Te kegyelmeztél majd neki úgymond a legjobban, miért? Azért, mert egy kellemes ilyen virágos illatú, édeskés, mézes ízvilágú, jól iható sör. Én azt hívtam fel, hogy édeskés, savanykás, kellemes ízeket produkált másodjára. Ő például előrébb jött nálam a sorrendemben az első kóstolás után, de nem tudtam egyszerűen a többet berakni, itt találtam meg a helyét, teljesen rendben van ez a sör, finom. Stimmel, édeskés, picit savanykás, ugye ő az, aki közrefogott itt a két karamellmaláltásabb versenyző. Szerintem teljesen jó, a tippem viszont egyáltalán nem teljesen jó. Az én olvasatomban ő lett volna a hübrisztüpa. Nálam egy gentle bastard. Az én tippem az American Beauty-ra ment, és szinte biztos vagyok benne, hogy ez a Beer Table Ipa lesz. Így. Mert hogy azt a kettőt is valószínűleg felcseréltem. Igen. Igen, felcseréltem. Ja. Igen. Szép. Ami azt jelenti, hogy ő nem fog tovább menni. Köszönöm. De nekem van még belőle egy példányom otthon, BBB. Nézzük akkor az ötödik helyezettet, meg lett az ötödik. B. Helyes, nálam is az ötödik. Nálam a negyedik. Nálam csak a nyolcadik. Ó, magyarázattal tartozol Bálint. Kellemes ilyen frissítő sör, jól iható, de én nem találtam benne olyan különlegeset, ami előrébb helyezte volna a sorrendbe. Hát nekem pedig el kell mondanom, hogy ugye az egyéni sorrendemben is, meg akkor valószínűleg összesítettben is csupa Neipa győzedelmeskedett. És ő volt az, aki így képes volt befurakodni ebbe a díszes társaságba, mert annyira tetszett ez a kiegyensúlyozott édeskés íz, amivel ugyan sokat nem, de egy Neipát legalább meg tudott előzni nálam. Ugyan a dobóra nem jutott föl, ugye a szubjektív sorrendemet tekintve, de ez nekem nagyon tetszett. Nekem ő úgy lett ötödik, hogy előtte csak hézi ipák végeztek, viszont a nem hézi ipákból ő lett a legeslegjobb, nekem ő ízlett a legjobban. Ez a kellemes, gyümölcsös, édeskés, ilyen körteleves íz, ez rettentően bejött. Tényleg csak az volt a veszte, hogy a ne ipák annyival jobbak voltak, meg annyival testesebbek voltak, de hogyha az ember nem kifejezetten szereti ezeket a hézi ipákat, akkor ez a legjobb választás ebből a mezőnyből. És akkor most már akkor, ha a tippekre kanyarulunk, elmondom a tippemet, ez nem más, mint a f*** you please. Nagyon ajánlom, hogy az legyen, én is azt tippeltem. Én a hübkész ipát tippeltem, de az ugye már nem. Léci. Igen, persze, a többi az már ne így, azt tudjuk, hogy nem. Megjött az első csont. Nekem a második. Hát igen. Na, és akkor el is érkeztünk gyorsan a negyedik helyezethez, amihez tartozik egy betűjel. Stimmel, nálam is van a negyedik. Bálint? Az én nálam csak hatodik. Nekem viszont megért egy ezüstérmet. Ugyanis ő itt már nagyon verekedett, tehát itt konkrétan az élmezőnyben tömegverekedés tört ki, mondjuk ki. Ez a karcos komlókeserű plusz mellé ez a finom gyűlis felhang, ez tudtam nagyon jó, hogy itt valahol a dobogon van a helye, csak azt nem, hogy azon belül hol. Nekem azért lett negyedik, mert nagyon finom neipa sör, viszont semmiféle special skill-t nem tartalmazott. A másik három neipához vagy hézipához képest ő neki volt talán a leggyengébb víze, nem azt mondom, hogy semmit mondok, de hogy a legkevésbé tudta belőle ilyen különleges karaktert kicsikarni. Ezért lett csak negyedik, de amúgy tényleg nagyon jó sör. Nekem ugye a többi hézi ipához képest egy kicsit lecsúszott, tehát kevésbé éreztem egyedi karakterünknek. De egyébként egy abszolút jó sör, tök jó szénsavas, komlós keserű utóízzel. Mi az, amit tippeltetek? First Flower Power. Nálam a Green Echo. Én pedig az ugarstrómanját tippeltem. És az ugarstróm. Ó, nem volt biztos a tipp, igazából itt nyilvánvalóan a negyedik. Ott is kettőt felcseréltem. Itt is a neipák közül válogattam, tehát kiadta végül is. És akkor nézzük a további utókat. Egy bronzérmet adunk valamelyik betűnek. Jé. És hát én fogok magyarázattal tartozni, ugyanis nálam az ötödik. Nálam ő harmadik. Nálam is harmadik. Azért lett nálam a jé harmadik, miközben nem vitatom el a minőségét, mert nagyon-nagyon rendben van. Ezt a savanykás jelleget éreztem ki belőle másodjára, ami miatt a B-nek ezt a kiegyensúlyozott édeskés jellegét előrébb valónak tudtam végigítélni. Szerintem ő nagyon rendben volt. Én azt írtam fel, hogy finom, trópusi gyümölcsös, ilyen mangós ízvilág, könnyedebb neipa volt, úgyhogy ez rá is vezetett a most már tudjuk, hogy rossz tippemre, de nagyon rendben volt szerintem ez a sör, és simán megérte a top 3-at. Tehát ennek éreztem azt az ilyen trópusi gyümölcsös mellékízét, ami mondjuk az íhez képest egy fokkal ízesebbé tette, vagy különlegesebbé.
nekem is ez volt, tehát hogy különlegesebb, egy kicsi füstösséget is éreztem még benne, pont jó volt a keserűsége is, megérdemelten a bubuszt. Jó, szerintem is. Tippem szerint a Flower Power a First-től. Nálam az ugadalmi Vortex. Hát nekem a Strumonra ment, és a valószínűleg ezt a kettőt is felcseréltem. És nézzük a helyes megfejtést. First Flower Power. Jó, én most mondanám, hogy magyarázattal tartozom, de úgyse tudnám megmagyarázni. Akkor csak jók voltak a megérzéseim. És akkor az ezüstérmes betűjelünk melyik? E. Ami nálam azért egyéni szinten is feljutott a dobogóra, még pedig a harmadik helye. Nálam a második. Hát akkor én is ráteszek egy lapáttal, nálam ő első lett. Ez volt a legtestesebb, a legintenzívebb ízű. Érezhető volt benne ez a friss komlós íz, de ugyanúgy gyümölcsös íz is. Tehát én azt mondom, hogy ez a sör volt a legkomplexebb a mai mezőnyben. Igen, abszolút egyet tudok érteni. Ugye most már tudjuk, hogy a H igen. A következő, tehát ahhoz képest ilyen minimális különbség. Nagyon gondolkoztam én is, hogy melyiket tegyem az első helyre. Tehát ugyanúgy az lett nálam is az első kettő. Apró dolgok döntöttek. Egyáltalán nem vitatom, ami miatt nálatok Stronghold helyen végzett az a sör, mint ahogy egyébként nálam se borzasztó helyen. Vastag, telt, kellemesen komlós, de valahogy egyet mégis jobbnak éreztem. És tippem szerint az uradalmi sörmanufaktúra Vortex nevezetű terméke. Plusz egy tipp a Vortexre, mert szerintem is az lett. Nekem a Strömmon volt a tippem, de ez nem lehet. Uradalmi Vortex. Igen. Yes! Na, a végére csak összekapom magam csontokból. Hát, jó. De hát most már csak egy betű előnk maradt, ami nem lehet más, mint a. Teljes joggal, nálam az első. Második. Nálam is első. Igen. Hiába raktam le második helyre, nagyon-nagyon küzdött az első helyen. Tehát én is szívem szerint egy holtversenyt hirdettem az első helyen. Nem akarom elvitatni az érdemeit, rettentően jó sör. Nagyon hasonló az ízvilág. Igen, nagyon hasonló az ízvilág is. Nálam talán az döntött el, hogy az E az egy kicsivel karcosabb volt, egy kicsivel több testet éreztem benne, de mind a kettő rettentően jó. Igen, és az a helyzet, hogy onnantól kezdve, hogy tudom, hogy ez az ízvilág, ez nem hogy nem bug, hanem inkább feature, és úgy már sokkal jobban ínyemre van. Hát nehezen tudnék mit hozzátenni, nálam például ez a enyhe savasság, pont megfelelő szénsav, ami benne van, azt tette így, így az első helyre. De egyébként például édessége szerintem eléggé hasonlóan az enyhez, tehát tényleg csak egy minimálisan karakteresebb. Kinek van más tippje, mint a Brewermann Green Echo? Szerintem nincs ellenet, és mind a három alatt tippeltünk. Én a Flower Power-re tippeltem, ja, de akkor az már kiesett. Jó, nálam a tipp a Green Echo-ra ment. Akkor ugyan van ellenvetés, de most már tudjuk, hogy a Green Echo. Igen. És teljesen megérdemeltem. Igen, abszolút. Nagyon jó. Az első kettő az nagyon megérdemelt, és ugye a harmadik helyen meg a Flower Power lesz a továbbjutónk. És meg van benne egy kevés. Igen. Na, de kinek hány csont? Hát én három darab sörpárost is felcseréltem, úgyhogy így négy csonttal zártam végül. Hát nekem egyet se sikerült eltalálni. Mondjuk úgy, hogy ilyen nálam vannak öt. Na szépen. Na, nagyon jó kis mezőny volt, határozottan elégedett vagyok. A továbbjutók pedig akkor szám szerint hárman vannak. Igen. A Brewermann Green Echo, az uradalmi Vortex és a First Flower Power, tehát velük lehet találkozni a döntőben ebből a fordulóból, és a következő elődöntőből is majd hárma jutnak tovább. Aztán lehet, hogy majd egy kicsit annyit kutyulunk, hogy legyenek már meg a döntőben is 10, és akkor majd kitalálunk rá valamit, azt majd a döntő elején elmagyarázzuk, hogy így történt-e, és hogyha igen, akkor miért. Nincs is mit hozzáfűznöm, nagyon szépen köszönjük a megtisztelő figyelmet. Anna, köszi, hogy itt voltál, Bálint szintén nem kevésbé köszi, hogy itt voltál. Köszi a meghívást. És a kedves nézőinktől pedig továbbra is számítunk arra, hogy megtisztelő figyelmüket jövő vasárnap is erre a csatornára fordítják, ugyanis akkor érkezünk a következő elődöntővel, ahol ugyancsak 10 sört versenyeztetünk meg a mindent eldöntő döntőbe jutás érdekében. Nagyon köszi, hogy velünk tartottatok, ha tetszett, nyomjatok egy ilyen gombot, írjatok kommentet és iratkozzatok fel, utána pedig várunk benneteket a kocsmában, a Telegramon egy jó csevegésre. Váljon egészségetekre az elfogyasztott tartalom, és várunk benneteket vissza jövő vasárnap a képernyő elé. Szevasztok! Sziasztok! Sziasztok.